Sziasztok! A mai napon Bécsbe jöttünk el, hogy megnézzük a Tengerek házát. A Tengerek házában édesvízi és tengeri halakat tekinthetünk meg, a földközi tengeri halakat és a hazai vizek halait. A magasban pedig cápákat, güllőket, kígyókat. A tengerházában található Ausztria legnagyobb akvárium. A 300 000 literes medencében fekete és fehérúszó szirti cápák, bambuszcápák úszkálnak, valamint Pupi, a tengeri teknős. Később benne lesz a videóban. 2013. szeptembere óta további fénypontot jelent a valamikori légvédelmi torony 10. emeletén a pörölycápák számára elhelyezett 150 000 literes tartály. A földszinten végighaladhatunk a 10 méter hosszú Atlanti alagúton. Ez a cső egy 500 000 literes medencén vezet végig, amelyben az Atlanti-óceán halvilágát csodálhatjuk meg, a korallsügérektől és a sasrályáktól a dajkacápákig. Valamint a 11. emeleten, a tetőn, egy kávézóból lélegzetelállító kilátás nyílik egész Bécsre. A trópusi házban és a Kroki parkban szabadon repülő madarak, szaladgáló majmok, krokodilok és további a biotóphoz tartozó állatokkal találkozhatunk. A terrárium részlegen mérges, valamint óriás kígyók, hüllők, levélvágó hangyák és madárpókok kaptak szállást. A hullámtörő szikla elnevezésű élményakvárium lehetővé teszi a gyerekek számára, hogy az akvárium padlójába elhelyezett búvársisakokon keresztül testközelből tapasztalják meg a trópusi halak világát. Egy mesterséges cseppkőbarlangban több mint 100 éjszakai állatot és barlanglakót figyelhetünk meg. Köztük mérges, óriás ezerlábúakat, ostorlábúakat, arci tücsköket, szem nélküli barlangi halakat és az UV-fényben kísértetiesen világító sportfőket. Maga a kiállítás egy úgynevezett Flakturmban kapott helyet. A flaktorony, németül Flakturm, a Flugabwehrkanone a légvédelmi ágyú rövidítéséből származik. Felszín feletti, nagyméretű, vasbetonból épült légvédelmi torony. A flaktornyok a II. Világháború során német és osztrák nagyvárosokban létesültek, ahol a sűrű beépítés nem tette lehetővé a légvédelmi lövegek szabad területen való elhelyezését. A több méteres falvastagságuk ellenállt a szövetségesek bombázásának. A légvédelmi funkció mellett mintegy 30 000 ember számára légoltalmi bunkerként is szolgált, illetve a tűzvezetés irányítását is ezekből a létesítményekből látták el. Ezen kívül otthont adtak számos kultúr és műkincs számára. A flaktornyokat mindig párossával építették. Az egyik volt a G-torony, vagy Gefechtsturm csatatorony, melyen a fő légvédelmi fegyverzetet helyezték el. A másik pedig valamivel távolabb az L-torony, a Leitturm vezérlőtorony volt, ahol a radarokat helyezték el, és innen valósult meg a tűzvezetés. Egy ilyen L-toronyban rendezték be a Tengerek házát. Ennek a toronynak a G-párját az osztrák szövetségi hadsereg ma is használja. A toronypárokat 1,5 méter átmérőjű, föld alatti kábelcsatornával kötötték össze, mely akár menekülési útvonalnak is szolgálhatott. A II. Világháború során 8 flaktoronypár létesült Berlinben, Hamburgban és Bécsben, hogy megnehezítse az ellenséges bombázó kötelékek átrepülését vagy támadását. Ezek a tornyok és maradványaik mára szinte részévé váltak Bécs, Hamburg és Berlin városképének. Ezt a tornyot 1944. júliusában adták át. Ha előre lehetett volna tudni például a drezdai mészárlást, amikor 1945. február 13-án éjjel a szövetségesek bombázással teljesen elpusztították Drezdát, akkor talán oda is építettek volna ilyen légvédelmi rendszert, ami megvédhette volna a nagyrészt foszforos gyújtóbombáktól a várost és a polgárokat. A robbanó szerkezetek hatalmas hurrikánszerű tűzvihart gerjesztettek, amit aztán éjjel fél kettőkor érkező mintegy 500 szövetséges repülőgép bombaterhe még tovább fokozott. A mai becslések 135-200 000 közé teszi a halottak számát. Ezek nagy része civil volt. Ezen szerencsétlen emberek jelentős része a foszforbombák által gerjesztett tűzviharban
illetve a robbanószerek miatt felszabaduló mérges gázok belélegzése miatt veszítette életét. Na de most már elég a történelemből. Élvezzük a csodás és páratlan élővilágot.